Sziasztok! Hajnal vagyok, és üdvözöllek a csatornámon, ahol megtanulsz egészségesen élni, és élethosszig megőrizni vagy visszanyerni az egészséget. Életmód tanácsadó vagyok és személyedző, a táplálkozástudománnyal pedig több mint 3 évtizede foglalkozom. A mai témánk egy rendkívül érdekes kutatás, a Kína tanulmány lesz. Először röviden bemutatom a kutatás vezetőjét, T. Colin Campbellt, aztán megnézzük, hogy mi okból és milyen körülmények között jött létre ez a kutatás. Megnézzük, milyen eredményekre jutott, és végül levonjuk a konzekvenciákat, hogy ezek után mit tehetünk az egészségünk érdekében. Tehát T. Colin Campbell egy kutató orvos, egy biokémikus és táplálkozástudományi professzor, Cornell Egyetem táplálkozástudományi biokémia professzora, aki eredetileg Amerikában egy tejfarmon nőtt fel, és azt hitte, abban a hitben élt, hogy az amerikai étrend a legegészségesebb a világon, ezért is ment egyetemre, hogy állatorvos legyen, aztán évtizedeket töltött laboratóriumban kutatómunkával, és adódott egy olyan lehetőség, miután már elismert szaktekintély volt, hogy ő vezethette a 3 ország összefogásával levezényelt kutatást Kínában, ami kiterjedt a kínaiak 96%-ára, és gyakorlatilag alapjaiban átírta a táplálkozástudományt. Jelenleg 90 éves, egészségesen él, ugye 90 óta áttért a növényi étrendre, és azt hiszem napi 10 kilométert kocog, és megalapította a saját iskoláját, ami T. Colin Campbell Center for Nutrition Studies, ahol képzi az embereket és a szakértőket, úgyhogy egy rendkívül nyitott és pozitív személyiségről beszélünk. A Kína tanulmány pedig egy Kínában zajlott az amerikai Cornell Egyetem és az Egyesült Királyság Oxfordi Egyetem közreműködésével és a kínai Prevenciós Orvosi Akadémia közreműködésével zajlott. 27 éven keresztül 880 millió kínai bevonásával és életmódjuk vizsgálatával. 650 000 egészségügyi dolgozó elemezte az adatokat és gyűjtötte őket, és olyan adatbázisokat hoztak létre, amik alapján több mint 8000 összefüggést és szignifikáns evidenciát tudtak megállapítani. Így ez volt az emberiség történetében a legátfogóbb kutatás. Eredetileg 2 oka volt, amiért erre sor kerülhetett. Az egyik az, hogy az akkori kínai elnök végstádiumú rákos beteg volt és haldoklott, és szeretett volna még valami jót hagyni a népére, válaszokat, hogy egyáltalán ez a kevésbé ismert betegség miről is szól. Másrészt pedig egy furcsa tényre keresték a választ, hogy miért lehet az, hogy Kínában, ahol a népesség zöme ugye homogén és egy nép alkotja, tehát a genetika az homogén közeg, több mint 100-szoros gyakorisággal fordul elő itt-ott bizonyos rák, máshol meg egyáltalán nem. Tehát óriási nagy különbségek voltak területenként, területi megoszlásban a rák megjelenése, vagy meg nem jelenése között, és erre keresték a választ, illetve arra, hogy az életmódunk és a civilizációs betegségek milyen módon függenek össze. És ott meg is találták a válaszokat. Az első az, hogy bebizonyosodott, hogy a teljes értékű növényi étrend, amit közismertebben vegán életmódként ismernek, a lehető legegészségesebb életmód, amivel támogathatjuk magunkat. A genetika és a környezeti hatások tekintetében bebizonyosodott, hogy nem a genetika és nem a környezeti hatások a döntő tényező, amikor megbetegszünk, hiszen a genetikánk ugye van
kb. 25 000 génünk, és a génexpressziónk, a génkifejeződésünk az attól függ, hogy milyen módon élünk, táplálkozunk, ettől függ, hogy egy gén aktiválódik, vagy alvó gén marad, tehát nincs jelentősége annak, ha vannak olyan úgymond kockázatos génjeink, amik mondjuk családi halmozódást mutatnak, ha mi ezt nem aktiváljuk be egy olyan étkezéssel, ami elindít egy molekuláris mimikrit például. Tehát a genetika nem játszik főszerepet a megbetegedéseinkben, valójában körülbelül 10% alatti az aránya, környezeti hatások pedig szintén nem főszereplők, ezt az aflatoxinnal való kísérletezés során vették észre és mérték be, hogy az aflatoxin ugye egy első osztályú karcinogén, vagyis rákkeltő toxin, amit többnyire penészgombák termelnek, és eddig arról volt híres, hogy nagyon vigyázni kell vele, mert például májrákot okoz. Eredetileg, amikor T. Colin Campbell még a Kína tanulmány előtt a Fülöp-szigetekre ment karitatív célokkal, hogy ott segítsen a májrákkal küzdő embereknek, és azt vette észre, hogy rendkívül korai életszakaszban, 4-5 éves gyerekeknél is gyakran megjelenik arrafelé ez a betegség, viszont kizárólag a leggazdagabb családok gyermekeinél, ebből pedig egyértelműen következett, hogy nem az alultápláltság az oka, vagyis nem a fehérjehiány, hiszen ezek a családok nyugati étrenden éltek, és bőségesen került az asztalra állati fehérje. Valamint egy indiai patkánykísérlet is képbe került, ahol azt vizsgálták, hogy az aflatoxint 300-szoros dózisban adagolták a patkányoknak, és nem lett semmi bajuk, amennyiben a fehérje szintet 10% alatt tartották. 12% volt az abszolút határ, de 10% alatt a 300-szoros nagyon mérgező aflatoxintól sem lett semmi bajuk, nem indultak el rákos folyamatok, viszont hogyha följebb mentek 12% fölé, akkor a patkányok mindegyikénél rákos folyamatokat diagnosztizáltak. Tehát egyetemen bebizonyosodott az is, hogy a környezeti hatások is másodlagosak, de akkor mi az, ami elsődleges? Például a fehérjefogyasztásunk. Tehát valahol annak idején azt a tévhitet terjesztették el, hogy nekünk rengeteg fehérjére van szükségünk. És az nem igaz. Tehát a jelenlegi legmagasabb ajánlások alapján 0,8 g testsúly kilogrammonként, amit be kell vinni naponta, ez egy 50 kilós nőnél 40 g. Szó nincs nagy mennyiségekről, és az étrendi fehérje 10% alatt tartásához pedig tökéletesen a növényi étrend illik, ugyanis 8-10% fehérjét tartalmaz, ellentétben ugye az állati étrenddel, ahol jóval magasabb ez a fehérje. Például Magyarországon ezekhez az adatokhoz képest, ez egy 2019-es adat, 71% a tányéron az állati eredetű termék, ahhoz képest, hogy az ajánlás az pont úgy vonatkozik, hogy 3/4 legyen növényi. További eredmények a kutatásnál, hogy a kazein, a tejfehérje, a rák első számú oka, és a rákos elváltozások elsősorban a tejtermékeknek köszönhetőek, amely rák is a számlájára írható. Az 1-es és 2-es típusú cukorbetegség, az elhízás, és ugye amikor az 1-es típusú cukorbetegségről beszélünk, akkor ott az egy autoimmun folyamatnak az eredménye, ugyanis amikor a kisgyermekeket
Különösen régebben volt szokás, hogy korán leválasztották az anyáról, vagy esetleg nem volt olyan fontos az anya teljes táplálás, és elkezdték tápszerezni és hozzátáplálni. Most az anyatej az a fajazonos fehérjénk, ami tökéletesen, specifikusan a babának lett megalkotva, és napszakról napszakra is változik az összetétele a baba igényei függvényében. A tehéntej pedig a bocinak lett megalkotva, nem fajazonos fehérje, és azért, mivel nagyon hasonló a fehérje, ugye az immunrendszer az úgy működik, hogy letükrözi, lemásolja az ellenséget. És ezek a faidegen fehérjék nagyon hasonlítanak a hasnyálmirigyünk inzulintermelő béta sejtjeire. Ezért a szervezet nem tudja felismerni a különbséget, megtámadja saját magát, a béta sejteket, és ezáltal a gyerekeknél kialakul az 1-es típusú cukorbetegség, hogy nem képesek már inzulint termelni, mert elpusztultak az inzulintermelő sejtek. Tehát ez egy olyan autoimmun folyamat, ilyen kamikáze reakció, ami teljes mértékben kiküszöbölhető egészséges és tudatos életmóddal. Ez a kutatás bebizonyította azt is, hogy ennek a nyugati étrendnek köszönhetjük az időskori szellemi leépülést is, mint az éralapú demenciát vagy az Alzheimer-kort, és ezek a folyamatok is, hát ugye ugyanúgy, ahogy a koleszterin bárhol lerakódhat a szervezetben, az érhálózatban, akár a szívkoszú erőereken, akár a nyaki eren, főeren, bárhol. A jó hír viszont az, hogy bár az állati eredetű táplálékok rendkívül kockázatosak és veszélyesek, hiszen szinte az összes civilizációs betegség kialakulását visszavezethetjük ezen termékek fogyasztására. Ennek ellenére a jó hír az, hogy ha úgy döntünk, hogy változtatunk, akkor ezek az elváltozások visszafordíthatóak. Az iszkémiás szívbetegség, az érelmeszesedés, az elhízás, metabolikus szindróma, a cukorbetegség, az 1-es és a 2-es típusú is, az Alzheimer-kór, a demencia, a köszvény, a csontritkulás, szembetegségek, és még sorolhatnám, ezek mind-mind visszafordíthatóak egy helyes étrendváltással, és soha nem késő elkezdeni. Ugyanis növényi étrend, ami teljes értékű módon van összeállítva, egyrészt egy védőhatással is rendelkezik, meg vagyunk védve, akár mint egy pajzs úgy tartja az antioxidánsokat az agy körül, ugye a szervezet, mint egy védelmi pajzsot, és például nem engedi az időskori szellemi leépülést sem. Ugyanúgy van egy öngyógyító rendszer a szervezetünkben, ami csak akkor aktiválódik, hogyha teljes értékű növényi étrenden vagyunk, ami segít visszafordítani ezeket a betegségeket, és erre tudok pár példát hozni, amik a Kína tanulmányból kiderültek, hogy az 1-es típusú diabétesznél már 3 hetes teljes értékű növényi étrenddel 40% inzulinnal kevesebb inzulinra volt szükség, és 30%-kal csökkent a koleszterin szint. A 2-es típusú diabétesznél pedig 4 hét teljes értékű növényi étrendre volt szükség, és 25-ből 24-en elhagyhatták az inzulint. Tehát van remény, abszolút van remény. Ezt az örömhírt hoztam el nektek, hogy ha váltani szeretnétek, akkor van rá lehetőség. Ugyanis az egészségünk és az életünk minősége a mi kezünkben van. Ha úgy döntünk, hogy plusz 30-40 évvel tovább szeretnénk élni, mint a természeti népek, akik növényi étrenden élnek, szeretnénk ezt magas életminőséggel eltölteni, és mondjuk nem egy kórházi ágyon, vagy egy felügyelet alatt, vagy elbutulva, akkor
csupán egy életmódváltással mindez kiküszöbölhető. Ezek rendkívüli eredmények és alaposan alátámasztott evidenciák. Ez a könyv 2004-ben jelent meg, és magyar nyelvre 2012-ben fordították le, tehát 20 éve elérhetőek ennek a tanulmánynak az összegzései. Jó magam, amikor elkezdtem ezt tiniként, akkor még nem volt kint ez a tanulmány, de voltak kint más anyagok, amik hasonló következtetésekre jutottak, orvosantropológiai elemzések, természeti népek megfigyelésével, évszázados múltra visszatekintve. Tehát aki keres, azt talál, és én úgy gondolom, hogy mi tartjuk magunkat a Földön a legintelligensebb fajnak, akkor az információ korában a tudatlanság választás. Ezúton kívánok neked nagyon jó döntéseket, és nagyon remélem, hogy van annyi önszeretet benned, hogy átgondolod, mivel tudod leginkább támogatni önmagad és az életed jobbátételét, nem csak neked, de a környezetünknek is jó. És ne feledd, hogy te egy egészséges és teljes életre születtél. Köszönöm, hogy meghallgattál. Legyen szép napod!